Üdvözlöm, Smiróczky Zoltán vagyok, az Eurovident Kft. Ügyvezetője. Főleg kis és középvállalkozásoknak segítünk kínai kereskedelmi kapcsolatok kiépítésében. Azon dolgozunk, hogy megbízóink sikeres és jövedelmező partneri kapcsolatokkal gazdagodjanak. Bemutatom kollégámat, Kiszner Krisztiánt. Üdvözlöm, és köszönöm, hogy megtisztelt bennünket bizalmával. Mindent meg fogunk tenni azért, hogy a sikeres kínai kereskedelmi kapcsolatok kiépítése tanulmány önnek is hatékony támogatást adjon. És akár velünk együtt dolgozva, akár a tőlünk kapott információk segítségével ön saját maga komoly profitot termeljen. Sok olyan információ fog elhangzani, ami távpont és irányító is lehet azoknak, akik már régen tervezik, hogy közvetlenül üzletelnek kínai partnerekkel, de valami miatt soha nem szánták el magukat, csak görgették ezt az üzleti tervet, és azoknak is hasznos információt tartalmaz, akik már kereskedtek kínai partnerekkel. 2008. októberétől a gazdasági válság okozta drasztikus változás sok vállalkozást kényszerített arra, hogy üzletpolitikáját módosítsa, hisz a visszaeső forgalmat és a bizonytalan jövőt csak optimalizált működéssel lehet ellensúlyozni. Ennek az optimalizálásnak fontos területe a gyártó és a kereskedő cégek esetében a beszerzési forrás és a partnerek felülvizsgálata és lehetőség szerint kedvező beszerzés felkutatása. Hosszú évek óta beszélünk arról, hogy már szinte minden Kínában készül, és a világ nagy gyártói folyamatosan telepítik át üzemelőket Kínába, átadva azt a technológiát és tudást, melynek segítségével a kínai ipar egyre jobb minőségű termékeket produkál. Ezt felismerve egyre többen próbálkoznak kínai beszerzéssel. Több éves tapasztalatunk során azt láttuk, hogy a kínai kapcsolatokat építő magyar vállalkozások nagy része hatalmas tanulópénzt fizet azért, mert alulértékeli a kínai kereskedelem sajátosságait, vagy egyszerűen sajnál néhány 10 000 forintos díjat kifizetni egy tapasztalt közvetítőnek, hogy a kezdeti nehézségeken átvezesse. Ebben a tanulmányban 3 nagy kategóriát fogunk tárgyalni, amely együtt teljes képet fest a kínai lehetőségekről, és megmutatjuk, hogyan lehet a legkisebb kockázattal és viszonylag kis tőkével működő és jövedelmező kereskedelmi kapcsolatokat kiépíteni kínai partnerekkel. A mai részben szó lesz arról, hogy milyen üzleti lehetőségek vannak Kínában, tényleg léteznek olyan termékcsoportok, amelyek értékesítése akár több 100%-os profitot is termelhet, és hogy ön hogyan találhat ilyen termékcsoportokat. Szó lesz arról, hogy időben várhatólag meddig is fog tartani Kína vezető szerepe a tömegfogyasztási cikkek gyártásában, mi okozhatja ennek a monopóliumnak a végét, és milyen jelekre kell odafigyelni. Holnap megtudhatják, hogy milyen buktatói vannak a kínai kereskedelmi kapcsolatoknak, melyek akár több millió forintos veszteséget is okozhatnak, és hogy hogyan tudjuk ezeknek a kockázatát jelentősen csökkenteni. A harmadik része a tanulmánynak arról szól, hogy mik azok a kialakult módszerek, amiket mi alkalmazunk, és hogyan tudunk segíteni a hozzánk forduló vállalkozásoknak. Kezdjük tehát a mai témával. Kína fokozatosan vált a fogyasztási cikkek gyártásának helyszínévé. Régen sok igénytelen, gyorsan használhatatlanná váló termék került az európai, amerikai piacra. Már a helyzet sokat változott, és ha sor kerül rá, az ön első kínai látogatásánál látni fogja, hogy a kínai ipar a minőség széles skáláját produkálja, és a kereskedők, importőrök igénye szerint kerülnek kereskedelmi csatornákba kitűnő és kevésbé jó minőségű termékek. Ön dönti el, figyelembe véve a beszerzési árakat, a minőséget, az eladhatóságot, az eladási árat, és természetesen a profitot, hogy milyen minőséget rendel. A tendencia egyértelműen a jobb minőségű termékek felé mutat, követve ezzel a vásárlói igényeket, hisz a kínálat növekedésével a minőség javítása az az eszköz, mellyel megőrizhetjük a vállalkozásunk versenyképességét. Hazai megbízásaink tapasztalata szerint szinte minden termékcsoportban találtunk olyan kínai gyártót, aki tudta biztosítani a megbízónk által kért termékeket megfelelő ár és elérése mellett. A nyereség több 100%-os is lehet, és konténeres mennyiségekkel számolva jelentős haszon képződik már az első konténeren is.
azt láttuk, hogy megbízóink megismerve a kínai kereskedelmi lehetőségeket mertek nagyban gondolkodni, és szinte megtátosodtak, ami a hazai üzletmenetőkben is új dimenziókat nyitott meg. Az alapötlet mellett újabb termékcsoportokat találtak a kínai piacon, melyel bővítették a termékválasztékukat, és új ügyfeleket szereztek a kedvezőbb árnak köszönhetően. Önre is hasonló lehetőségek várnak, ha rászánja magát és határozott lépéseket tesz a kínai kereskedelem irányába, melynek első lépése, első mozzanata remélem ez a tanulmány lesz. A kínai kereskedelem egy magasabb szintű üzlet, amely körül sok téves legenda és bizonytalanság kering, pedig viszonylag kis tőkével is érdemes belevágni, persze a kellő körültekintéssel. Meg fogjuk beszélni, hogy mi hogyan alakítjuk a kereskedelmi kapcsolatokat, és hogyan lehet ezeket a kockázatokat a minimumra csökkenteni, hogy önre ne komoly veszteségek és drága tanulópénz várjon, hanem egy kiszámítható, biztonságos üzlet és a hozzátartozó profit. Viszont először még egy nagyon fontos kérdést érintünk, amely a gazdasági válság árnyékában meghatározója a kínai lehetőségeknek. Mégpedig azt, hogy érdemes-e átalakítani az önüzletét és ebbe az irányba elmozdulni. Mi történik akkor, ha a kínai termékek valamilyen oknál fogva drágák lesznek és nem lehet profitot realizálni a kereskedelemben? Valóban vannak olyan vélemények, amelyek az olajár emelkedése miatt bekövetkezendő gyártási és tengeri szállítási költségek miatt aggódnak. Mások a kínai munkások munkabérének növekedése, a nyersanyagárak felfutása, a környezetvédelmi krízisek növekedése miatt látnak a jövőben problémákat. Mi azt gondoljuk, hogy Kína jelentősen meghatározó a fogyasztási cikkek gyártásában, és nem látható, hogy a közeljövőben ezt bármi is veszélyeztetné. Biztosak vagyunk benne, hogy mindenki épített stabil kereskedelmi kapcsolat Kínával évekig, évtizedekig eredményesen tud működni. Ezért biztatjuk Önt is, hogy még a konkurensei előtt ragadja meg ezeket a lehetőségeket, és kezdjen nyitni a kínai import felé. Biztosíthatom, hogy részünkről minden támogatást megkap egy eredményes, jövedelmező üzleti kapcsolat kiépítéséhez. A második részben, ahogy említettük, arról lesz szó, hogy milyen buktatói vannak a kínai kereskedelmi kapcsolatoknak, és őszintén elmondjuk, hogyan tudja elkerülni a komoly anyagi veszteségeket, és stabil, nyereséges vállalkozást építeni a kínai partnerekkel. Holnap elküldjük a következő részt, és kérem mindenképpen nézze meg, és bármilyen kérdése vagy észrevétele van, a www.europroviden.eu oldalunkon, vagy levelünkben is talál hozzánk kapcsolatot abban a levélben, amiben ezt a linket kapta. Hívjon bennünket telefonon, vagy tegye föl kérdéseit e-mailben, szívesen segítünk és támogatjuk Önt.